Na hát sziasztok, itt TikTokok, és megmutatom ebben a videóban, hogy a Sony Vegas Pro 12-vel hogyan kell renderelni. Behúzunk valamilyen random videót, most én ezt húzom be, provat rövid, most nem baj az, csak annyi a lényeg, hogy megvan, elindítjuk, semmi sincs benne. 2, 3, 4, 5, ez mi? Mindegy, na, ha annyi a lényeg, én általában 240p-be szoktam felvenni a videókat, de itt kiválasztjuk, hogy mennyi idő legyen a videó, itt ezzel a kis sávval, akár lehet 1 órás is, de ha csak pár perces. Itt be lehet azt állítani, hogy szépen menjen le a hang meg az üzés, kép is együtt. Én ezt nem szoktam, de be lehet, na mindegy. Na, ha kész vagyunk, akkor egyszerűen rámegyünk, itt van ez, hogy render as. Erre rámegyünk. Mondom, erre rámegyünk, szépen lassan betölti. Esetleg még ma is. Loading, beloadingolja. Na. Itt alapból ezt hozza be. Kiválasztunk egy mappát, hova tesszük be. És kiválasztjuk azt, hogy Windows Media Video V11. És itt azt az 6 meg ezt. Erre így rákattítok. Costume Tempo Projekt Best. És ezt így már be is van állítva nekünk. Leokézzuk és kiválasztunk. Akkor ezt így át is nevezzük, mondjuk. Nem, hanem mondjuk Test. És akkor lerendereljük valamelyik mappánkba. Szépen elkezdi renderelni. HD-ba lesz a videó, mégse álba csináltuk. És meg is van. Pár perc alatt le is renderelni, mert ez egy rövidebb videó, de mondjuk egy hosszabb, persze hosszabb videóig renderel. Ha tetszett ez a videó és még akartok ilyeneket, akkor